Sziasztok! A sörfőzés során a tisztítás és a fertőtlenítés az egyik legfontosabb, ha nem a legfontosabb dolog, ugyanis használhatod te a legjobb minőségű eszközöket és gépeket, használhatod a legjobb alapanyagokat, hogyha a tisztításra és a fertőtlenítésre nem fordítasz kellő hangsúlyt, és mondjuk az erjesztés során, vagy már a palackban, vagy a kegben befertőződik a söröd, akkor végső soron mindenképpen egy ihatatlan szar lesz belőle. Úgyhogy ez egy nagyon fontos kérdés. Ebben a videóban egyrészt elmondom nektek, hogy miért érdemes a tisztítást és a fertőtlenítést külön kezelni. Elmondom és megmutatom azt is, hogy én milyen vegyszereket használok ezekhez és miért azokat. És azt is megnézzük, hogy a különböző eszközöket és berendezéseket mikor, mivel és hogyan érdemes tisztítani és fertőtleníteni ahhoz, hogy a legjobb eredményt érjük el. Tartsatok velem ma is! Először is, hogy mi a különbség a tisztítás és a fertőtlenítés között. Ugye tisztítani például erjesztés után az erjesztőt szükséges. Teljesen mindegy, hogy egy műanyag vödröt használsz, vagy egy rozsdamentes acél erjesztő tartályt, vagy akár egy ilyen fermzillet, vagy hasonló tartályt. Nyilván azt tapasztalod, hogy az erjesztés végére itt körbe felrakódik rá az élesztő, meg úgy igazából az egész tartályhoz hozzátapad a sörlé, tulajdonképpen maga a sör, annak az oldott cukortartalma, meg a nem oldott egyéb tartalma, a benne lévő por, liszt, egyebek feltapadnak a tartálynak az oldalára. Ezt a szennyeződést, mindenképpen el kell távolítani, mert utána ez a fertőzéseknek a melegágya lehetne az ilyen szennyeződés rétegekbe, akár ha csak nézd meg ezt a palackot, látszik, hogy ilyen kicsit opálos belül már az üveg, néhány használat után kirakódik a belsejére a sörből, feltapad az üvegfalára a sörből ez meg az, és utána ez a réteg nagyon jó lakhelyet fog tudni biztosítani a különböző baktériumoknak, tehát ezt mindenképpen először el kell távolítani. És miután az ilyen szennyeződésektől megtisztítottuk az eszközeinket, a teljesen tiszta felületeket érdemes majd fertőtleníteni, hiszen tulajdonképpen úgy tudjuk azt elérni, hogy ne legyen a baktériumoknak és egyéb kórokozóknak búvóhelye a fertőtlenítőszer elől. Tehát mindenképpen először az eszközöket meg kell tisztítani, és utána a tiszta felületet kell egy fertőtlenítőszerrel kezelni, és elérni azt, hogy ott elpusztuljon minden olyasmi, ami be tudná fertőzni a sörünket. Miért? Azért, mert azt szeretnénk, hogy a sörben csak az általunk kiválasztott élesztő dolgozzon, az fogja a számunkra kívánt íz és illat és egyéb anyagokat termelni a sörünkben, hogyha nem kellőképpen járunk el, akkor az edény falán lévő szennyeződésben megtapadó vagy élő befertőzést okozó baktériumok, vadélesztők vagy egyéb különböző dolgok olyan folyamatokat tudnak elindítani a sörünkben, amitől az egy vagy jobb esetben csak valamilyen mellékízt fog kapni, rosszabb esetben meg teljesen ihatatlanná, nagyon rossz ízűvé is válhat, megromolhat már akár az erjesztés során, vagy hogyha nem megfelelően fertőtlenítettük mondjuk a keget, vagy a palackokat, akkor egy teljesen jó a palackozáskor vagy kegezéskor még teljesen jó állapotú sör a palackban vagy a kegben is meg tud úgy romlani, hogy néhány hónap után azt veszed észre, hogy egy ihatatlan szarrá változott. Szóval ezekre nagyon kell figyelni, és a tisztítás és a fertőtlenítés között a különbség az, hogy a tisztítással minden szennyeződést eltávolítunk, azért, hogy utána a teljesen tiszta eszközt tudjuk fertőtleníteni, mert csak azon fogja tudni igazán jól kifejteni a hatását a fertőtlenítőszer. Na nézzük meg,
hogy akkor melyikhez mit lehet használni. Hát a tisztításhoz, az egyszerűbb dolgok tisztításához sima mosogatószert is használhatsz, tehát például hogyha a főzéshez fazekat használsz, nem automatát, akkor a fazekat a főzés után egy szivacsal, mosogatószeres vízzel elmosod, és tulajdonképpen kész is. Hát ugye a fazekat nem kell fertőtleníteni, mert a forralás során úgyis minden fertőtlenítődik, és abból egy fertőtlenített sör kerül majd ki a fazékból, vagy a sörfőzőautomatából is. Igazából ezeket a főző berendezést, illetve főző fazekat azt elég megtisztítani, akár csak egy mosogatószeres vízzel is. Hát nagyon más a helyzet az erjesztő és a sör tárolására szolgáló eszközöknél, azokat már ugyanis nem elég csak tisztítani, hanem fertőtleníteni is kell, majd mondom, hogy hogyan. Ugye a tisztításnál először ezeket is érdemes, például a felmzillát egy puha, nem dörzsös szivacsal, mert az megkarcolná a felületét belül, de egy puha szivacsal belül és meleg vízzel át lehet törölni, ugye le lehet mosni a belsejéről a ráragadt élesztőt, meg az egyéb dolgokat. De hát ugye ezzel nem tudunk mindent eltávolítani, mert lesznek olyan kis hajlatok, olyan részek, például mondjuk a főző automata főzőberendezésnek a csövei meg a szivattyúja, ahova nem tudunk hozzáférni így mechanikusan egy szivacsal vagy egy kefével, és ott már olyan szereket kell használnunk, amik aktív módon a mi mechanikai behatásunk nélkül is el tudják végezni a tisztító hatásukat. Én ezekre az ilyen oxi tartalmú szereket ajánlom. Én régebben ezt a Chemipro oxit használtam, mostanában viszont a Keglannak ezt a Stellar Clean nevezetű szerét használom. Mindkettő azonos elven működik, ugyanis az oxi az egy nátrium-perkarbonát nevezetű szer, ami tulajdonképpen a kémiai képletébe, meg egyebekbe felesleges belemennünk. A lényeg az, hogy ez vízzel reakcióba lépve, ez egy ilyen fehér por, vízzel reakcióba lépve aktív oxigént fejleszt, és ez az aktív oxigén egyrészt buborékok formájában eltávolítja mindenhonnan az apró résekből, hozzáférhetetlen helyekről is a szennyeződést, és az aktív oxigénnek van egyfajta olyan oxidatív hatása is, egyfajta ilyen szerves anyag lebontó hatása is, valamennyire fertőtlenít is, de ezáltal az aktív oxigén ilyen lebontó hatása révén tényleg mindenhova bejutva ott a szennyeződéseket onnan el tudja távolítani, fel tudja szedni a felületről. Egyébként ehhez hasonló elven működik a mosogatógépekben alkalmazott tabletta is, az is ugyanígy ilyen aktív oxigén buborékokat fejleszt, és ezzel már például a sörfőző automatáknak, tehát például a Bruzillának is a belsejét is ki lehet tisztítani. A Bruzillát főzés után, használat után úgy érdemes eltakarítani, hogy egyrészt persze meleg vízzel és egy szivacsal mindenhol körbetörölni, körbemosni a tartálynak a belsejét, és ezek után tenni bele 10 liter vizet, és ebből a Stellar Cleanből mondjuk egy 10 grammot, a gépet 50 fokra állítva elindítani, és amikor elérte az 50 fokot, akkor egy 5-10 percet még járatni, úgyhogy közben a szivattyú is folyamatosan menjen, és akkor így ez a szer az aktív oxigén hatásával mindenhol a csővezetékek belsejében is, és a szivattyúnak a belsejéből is el tudja távolítani, fel tudja oldani, fel tudja szedni az oda esetleg lerakódott szennyeződéseket. Azért azt nem szeretnénk, ha ott benne maradnának, sőt, hogyha a cukros oldat beleszáradna a szivattyúnak a belsejébe, akkor az a szivattyút működésképtelenné is tudná tenni, tehát mindenképpen ezt közvetlenül használat után ilyen módon mindig érdemes megtisztítani. A
Chemipro Oxyhoz képest ez a Stellar Clean, ez annyival több, ez magát csak ezt a perkarbonátot tartalmazza, ebben pedig van még néhány olyan plusz összetevő, ami a leírása alapján még hatékonyabbá teszi a tisztítást. Igazából szerintem ezeken nem annyira érdemes spórolni, de ugyanez érdemes vagy érvényes a fertőtlenítő szerekre is, mert még akkor is, hogyha egy ilyen kilós kiszerelés több ezer forint, de ez egyrészt nagyon sokra elég, tehát mit tudom én, több tucat főzésre elég egy ilyen, és hogyha meg lebontod egy üveg sörökre, akkor ilyen néhány fillérnyi költség jön ki, még akkor is, hogyha a legjobb vegyszereket veszed meg, és akkor nem kockáztatod azt, hogy emiatt legyen valami probléma, amiközben megvetted akár 10 000 forintért mondjuk egy sörhöz az alapanyagot, szóval szerintem ezeken nem érdemes spórolni. Az ilyen oxi alapú szereket úgy kell használni, hogy lehetőleg meleg vízben, tehát mondjuk ilyen 40-50 fokos vízben kell feloldani. Amikor beleteszed a vízbe, akkor ez elkezd pezsegni, és amíg pezseg, ugye addig termelődik benne az aktív oxigén, ami a tisztító hatást kifejti. Ez nyilván a beletett szer mennyiségétől függ, de mondjuk egy negyed óra vagy egy fél óra, tehát ez idő alatt fogja kifejteni a hatását. Amikor már ez a pezsgés nincsen benne, akkor már ugye ez az aktív oxigén felszabadulás megszűnt, az összes felszabadult a vegyszerből, akkor már tulajdonképpen ez a fajta tisztító hatása elmúlik, tehát addig kell használni, amíg pezseg, és ezt a 40-50 fokos vízben feloldott vegyszert, ezzel az oldattal kell tulajdonképpen átmosni, átöblíteni az eszközöket. Ahogy mondtam, az automatát azt járatni kell, hogy a csöveket és a szivattyúkat is átjárja, az egyéb eszközöket pedig érdemes vele ugye előblíteni, tehát például beletenni a polikekbe, lezárni, és jól összerázni vele, és akkor hagyni benne, hogy mindenhova eljutva mindenhol ki tudja fejteni a hatását, és utána pedig le kell csöpögtetni, fejrefordítva ki kell csöpögtetni. Van, aki szerint ki kell öblíteni, igazából ilyen fehér porszerű, teljesen ártalmatlan, nagyon-nagyon kevés maradékot tud hagyni, ami esetleg feltapadhat az eszközöknek a falára, de ez igazából semmilyen problémát nem okoz, de hogyha gondolod, akkor a tisztítás után tiszta vízzel ki lehet öblíteni a fertőtlenítés előtt. És akkor rá is térhetünk a fertőtlenítésre. Hát erre is igazából, ahogy a tisztításra is egyébként többféle szert lehet használni, én azokat mondom el, amiket én szoktam használni, amik nekem beváltak. Én a fertőtlenítésre foszforsav alapú szert használok, hát lehet simán ilyen háztartási foszforsavat is vásárolni. Ez egy 1 literes flakon, de rá is van, hogy 1,5 kiló, meglepően nehéz, ugyanis ez egy 75%-os foszforsav oldat, tehát ugye sokkal nagyobb a sűrűsége, mint a víznek. Hát ez is használható fertőtlenítéshez, eszméletlenül sok időre elegek ezek a vegyszerek, ugyanis ebből ugye 1 liter, az 1000 ml, ebből 1,5 millilitert kell adagolni 1 liter vízhez, és az lesz a megfelelő töménységű fertőtlenítő oldat, tehát ez eszméletlenül tömény, nagyon-nagyon veszélyes marósav. Igazából az oxira is érvényes, de a foszforsavra meg különösen érvényes, hogy ha ilyesmiket használsz, akkor mindenképpen gumikesztyűt kell viselni. Én még azt se tartom túlzásnak a foszforsav esetében, hogy egy átlátszó védőszemüveget is viselj közben. Ezek veszélyes maróanyagok, a bőrnek is nagyon rosszat tesznek, a szembe cseppenve is maró hatásúak, szóval kesztyűt és akár védőszemüveget is viselj. Szóval nagyon-nagyon kevés kell, 1,5 milliliter kell 1 liter vízhez, az adja a megfelelő oldatot. Ugyanez érvényes erre a Kegland gyártmányú Stellar Sun nevezetű vegyszerre is, ez ilyen fél literes flakonban kapható, és egyébként van ilyen mérő része is.
amivel akár adagolni is lehet, de igazából ezeket a legegyszerűbb egy ilyen sima gyógyszertárban kapható 10-20 forintos fecskendővel kimérni, és azzal te egészen pontosan lehet. A kettő között van különbség, árban is van különbség, de a lényegi különbség az, hogy ugye ez csak sima foszforsav, ez a Stellar Sun, ez pedig egyébként itt megmutatom egy kicsit, nem tudom mennyire látszik a felvételen, itt a felületén látszik is, hogy már így is, hogyha megrázom, akkor kicsit ilyen buborékok, ilyen hab képződik a tetején, ebbe egy habképző adalékanyag is van, ami azért jó, mert ezek a sav alapú fertőtlenítő szerek úgy fejtik ki a hatásukat, hogy bele kell ezt az oldatot, amit készítettünk belőle, ugye 1,5 milliliter a szer 1 liter vízhez, ezt az oldatot beletesszük mondjuk a polikekbe, így összerázzuk vele, hogy mindenhova eljusson, és ezek után az a cél, hogy legalább 1 percig mindenhol nedves maradjon a felület, és ez alatt a legalább 1 perc alatt fogja kifejteni a fertőtlenítő hatását, a felületen elpusztítja mindenhol az ott lévő baktériumokat és egyéb mikroorganizmusokat, viszont ezt segíti ez a habképző adalék, ami például ebben a Stellar Sunban van, de a sima foszforsavban nincs, hogy ez a habképző adalék hozzásegíti, hogy az oldat jól hozzátapad mindenhol a felülethez, nem folyik le rajta olyan gyorsan, és ezért hosszabb ideig nedvesen tartja a felületet, így biztosan nedves marad annyi ideig a felület, hogy a fertőtlenítő hatását ki tudja fejteni. A sima foszforsav oldat meg folyékony, mint a víz, az könnyebben lefolyik a felületről, és lehet, hogy nem marad rajta annyi ideig, hogy megfelelően fertőtleníteni tudjon. Nyilván ez a Stellar Sun valamivel drágább, de megint csak azt tudom mondani, hogy amikor ráköltesz akár 10 000 forintot egy 20 liternyi sör alapanyagára, esetleg több 100 000 forintot költöttél az eszközökre, meg a berendezésekre, akkor sörönként plusz 1-2 filléren múljon az, hogy megromlik-e a söröd. Szerintem ezen tényleg ilyen filléreket nem érdemes spórolni. Most gondolj bele, hogy ez a fél liter 1,5 milliliterenként adagolva 1 liter vízhez mennyi ideig elég. Ráadásul az ilyenfajta fertőtlenítőszerben az a jó, hogy ugye ez az oxival ellentétben ez nem veszíti el a hatását negyed óra vagy fél óra alatt, hanem ez, mivel ez egy savas oldat, ez gyakorlatilag örökké fertőtlenítő hatású marad, tehát ezt nem kell minden alkalommal egy új oldatot készíteni, hanem én ezt csináltam 1 litert, és ezt már 3 sörfőzésnél használtam. Nyilván, mivel mindig marad egy kicsi az edény belső felületén, ezért fogy, de a maradékot, amit az edényből vissza tudod önteni, és azt utána újra lehet használni, és nem kell eldobni, tehát tényleg eszméletlenül sokáig elég akár egy ilyen fél literes kiszerelés is. Ja, egyébként a oxit is, meg foszforsavat is lehet kapni a Hopline-nál, berakom a linkjüket a videó leírásába, mert elég nagyon sok minden, ezek az összes cuccok is náluk is beszerezhetőek, és egyébként a szükséges vegyszerek is, és ráadásul jó áron van. Na, tehát foszforsav. Hogyan kell használni? Ugye az előbb már mutattam, én a az erjesztőhöz is úgy szoktam használni, hogy teljesen összeszerelem, ugye felszerelem rá az alját a bilincsekkel, teljesen összeszerelem, beleöntöm a belsejébe, és az összeszerelt, lezárt erjesztőt összerázom, hogy mindenhova el tudjon jutni benne, itt a tömítéseknél, a peremek alá is be tudjon jutni meg mindenhova, és akkor ezután hagyom benne állni néhány percig, és utána visszaöntöm a flakonba, és a foszforsav oldatot azt viszont semmiképpen nem kell, de nem is szabad leöblíteni a fertőtlenítés után. Most gondolj bele, hogyha sima csapvízzel kimosnád a fertőtlenített edényt, akkor gyakorlatilag az történik, mintha nem is csináltál volna semmit, hiszen maga a sima csapvíz az nem egy fertőtlenített dolog, tehát újra megszüntetnéd vele a felület fertőtlenítettségét, és nem is kell
eltávolítani, ugyanis a foszforsav olyan mennyiségben, amekkora mennyiségben a felületre feltapadva benne marad az edényben, az egyáltalán nem káros az egészségre, csak abba gondolj bele, hogy például a kólákban gyárilag, hogyha elolvasod az összetevők listáját, gyárilag szándékosan tesznek is bele foszforsavat, tehát valójában ez élelmiszeripari alapanyag savanyításra, tehát a pH érték megváltoztatására is használt alapanyag. Ha akár a készsörnek, vagy az erjesztés előtt az erjesztőbe tett sörlének a pH-ját savas irányba akarod elvinni, akkor erre is például a foszforsav alkalmazható, és a megfelelő kicsi mennyiségben adagolható hozzá, szóval semmilyen problémát nem okoz, hogyha az a mennyiség, ami benne marad a tartályban, vagy az edények belső felületén feltapadva, és így a fertőtlenítettség ugye megőrződik, hogyha ezt nem öblített ki. Az üvegek tisztításához legegyszerűbb egy ilyen pumpás üvegmosó készüléket használni, és azzal a legegyszerűbb így az üvegbe belepumpálva átmosni a belsejét, és utána fejjel lefelé visszatéve a rekeszbe kicsöpögtetni a palackozás előtt. Ugyanez érvényes a polikegre is, csak hát oda nem a pumpás cuccot használod, hanem beleöntöd, lezárod, összerázod, hogy mindenhol átjárja, és utána a kupakot levéve ki lehet csöpögtetni, és egyébként fontos, hogy az összes alkatrészt mindenhol, ahol érintkezik a sörrel, meg az ilyen csatlakozóknak a belseje is, meg a keghez használt csöveknek, csapoknak és mindenfélének a belseje is, ami érintkezik a sörrel, az is át legyen öblítve foszforsav oldattal, mielőtt a sör belekerül. Csak a biztonság kedvéért még itt annyit hozzátennék, hogy ahogy látjátok, egy ilyen literes sörös PET palackba raktam ezt az elkészített sav oldatot. Nagyon-nagyon fontos, hogyha olyan palackba rakod, ami nem feltétlenül vegyszer tárolására való, akkor mindenképpen nagyon nagy betűkkel, nagyon feltűnően, én ide még a kupakjára is ráírtam, írd rá, hogy mi van benne, nehogy véletlenül előforduljon, hogy véletlenül valaki beleiszik, mert ez mérgező, nagyon erősen maró anyag, nagyon veszélyes, tehát nagyon fontos, hogy mindig jól láthatóan jelölve legyen, hogy nehogy baleset történjen emiatt. És még van egy harmadik termékkategória, amit én a sörfőzés során tisztításra, illetve fertőtlenítésre szoktam használni. Ez a 99%-os alkohol. Ez igazából a foszforsavnak a kiváltására nem alkalmas, mert ugye a foszforsavnál is fontos, hogy hosszabb távon megtapadjon a felületen, és utána rászáradva is megőrizze a felület fertőtlenítettségét. Hát erre az alkohol nem alkalmas, mert az ugyan ez a nagy töménységű alkohol fertőtlenítő hatású, tehát ha egy felületre rá spricceled, én egy ilyen kis spriccnibe töltöttem, és ezzel ugye bárhova rá tudok spriccelni, és ott pillanatnyilag lefertőtleníti a felületet, de annak a fertőtlenítettségét nem őrzi meg, tehát ez inkább olyasmire alkalmas, hogy mondjuk gyorsan, mielőtt kicserélsz mondjuk egy ilyen csatlakozót, és felcsavarnád a helyére, akkor gyorsan bespricceled, és az így lefertőtleníti, és akkor már is a helyére lehet tenni. Arra érdemes figyelni, mert ezt bármilyen ilyen kis használt, már kiürült ilyen kis spriccnis flakon megfelelő, hogy ne kövesd el azt a hibát, mint én, hogy egy ilyen parfümös flakonba teszed, mert egyszerűen hiába öblítettem ki többször, megmaradt az illata, és most így mindennek, amire ráfújom, milyen parfüm illata lesz, tehát inkább egy nem illatos spriccnibe érdemes tenni, de ezzel tulajdonképpen a felületeket gyorsan egy pillanat alatt le lehet fertőtleníteni, de az ilyen edényeknek a
belső felületének a fertőtlenítésére nem alkalmas, mert nem őrzi meg a felület fertőtlenítettségét hosszú távon. És még ez arra is jó, én arra szoktam használni például, hogy a kotyogóba, amikor olyan erjesztést csinálok, ami nem nyomás alatti, hanem kotyogóval történik, akkor a kotyogóba nem tiszta vizet, hanem vagy tiszta alkoholt, vagy mondjuk fele-fele arányban alkoholt és vizet öntök, hogy ha véletlenül megszaladna az erjesztés során az élesztőnek a működése, és a kotyogóba is belejutna az élesztőnek a habjából, és utána esetleg onnan visszacsökkenve visszaszívna folyadékot, akkor, hogyha egy ilyen alkohol vagy alkoholos oldat van a kotyogóba, akkor onnan nem fog visszafertőződni, míg hogyha tiszta vizet teszel csak a kotyogóba, akkor azért az erjesztés során néhány nap alatt már magába gyűjthet nem kívánatos, esetlegesen fertőzést okozó dolgokat, és ha azt utána visszaszívja a belejutó élesztővel együtt az erjesztőbe, akkor az esetleg okozhat problémát, míg hogyha alkohol vagy alkoholos oldat van a kotyogóba, akkor az ugye nem tud a folyadékbe fertőződni, hiszen az alkohol nem fertőződik be, és hogyha esetleg azt visszaszívja, akkor nem okoz problémát. Na és végül akkor szaladjunk végig azon, hogy tulajdonképpen a sörfőzés során mi az, amiket tisztítani és fertőtleníteni kell, és azokat hogyan. Ugye a főző eszközökről már volt szó, a fazekat, hogyha fazékba főzöl, akkor elég egyszerűen csak mosogatószeres vízzel egy szivacsal kimosni, és kész, azt fertőtleníteni sem kell, hogyha sörfőzőautomatát használsz, akkor azt is érdemes elmosni vízzel és szivacsal, de mindenképpen oxis, melegvizes oxis oldattal járatni kell a szivattyúját, hogy a csővezetékekben, a csövekben és a szivattyúnak a belsejében is kitisztuljon, és ne tudjon beleszáradni semmi a cukros léből, illetve a maláta darabkákból, tehát oxis oldattal járatni kell. Az erjesztő eszközöket az erjesztés után mindenképpen érdemes mechanikusan elmosni, tehát egy szivacsal, vízzel átmosni, és utána meleg oxis oldattal át kell öblíteni, hogy a mechanikusan el nem érhető helyekről is el lehessen távolítani a szennyeződéseket, hogy azok utána ne tudjanak búvóhelyet, táptalajt biztosítani a fertőzéseknek, és akkor így megtisztítva érdemes elrakni, én így szétszedve szoktam tárolni szárazon, és majd az erjesztés előtt pedig összeszerelt állapotában mivel tisztán volt elrakva, akkor már elég csak fertőtleníteni, én ilyen foszforsavas oldattal szoktam összeszerelt állapotában átöblíteni, és utána úgy hagyni akár még egy fél órát is így lefelé csöpögve, mielőtt beletöltöm a kész sörlét. Úgyhogy de ez bármilyen erjesztőre, hogyha sima vödröt vagy rozsdamentes tartályt használsz, akkor is érdemes ugyanígy eljárni, és arra különösen érdemes odafigyelni, hogy például az erjesztővödörnek a csapját, a csapnak a belsejét is mindig ki kell megfelelően tisztítani. Például amíg én ilyen sima fehér erjesztővödört használtam alul csappal, akkor a csapnak a belsejét erre a célra rendszeresített fogkefével szoktam kimosni, hogy ott a csap belsejébe se tudjon megmaradni olyan lerakódás, ami utána problémát okozhat, és utána az oxis meleg oldattal az egészet átmosni, átöblíteni. Na, és akkor a sör tárolására használt eszközök pedig, ugye hát hogyha palackozol, akkor mindegy, hogy PET vagy üveg, a palackokat amikor kiürül, akkor én azonnal, mielőtt beleszáradna, közvetlenül amikor kiöntöttem a sört a pohárba, én forró vízzel át szoktam öblíteni, az viszonylag jól, néhány forróvízes öblítés viszonylag jól kiszedi belőle az összes cuccot, és utána fejjel lefelé szoktam a rekeszekben tárolni a következő töltésig, és így szárazon vannak. Hogyha úgy jársz, mint én ezzel, hogy így elkezd így opálosodni belülről, tehát már kirakódik rá különböző dolgok a sörből, akkor oxis
oldattal, meleg oxis oldattal át kell mosni, és ilyenkor sokat segíthet egy üvegmosó, hogy az üvegnek a belsejéről ezt a szennyeződést eltávolítsuk, és a lényeg, hogy az újra megtöltés előtt pedig ugye mindenképpen foszforsavas oldattal át kell mosni az üveget. Every time, woman's need. No, hát körülbelül ennyi, amit így a tisztításról és a fertőtlenítésről első körben tudni érdemes. Az nagyon fontos, hogy a Pató Pál úr hozzáállása, hogy ráérünk arra még, az itt sem célra vezető, hiszen mindent érdemes frissen, az erjesztőt is közvetlenül a sör kiszedése után azonnal tisztítani, a sörfőzőautomatát is érdemes azonnal tisztítani, amíg még a cukroslé nem szárad bele, hiszen frissen mindent sokkal könnyebb eltávolítani, minden sokkal könnyebben kijön, hogyha megvárod, hogy beleszáradjon, akkor lehet, hogy utána már az oxis oldat sem fog mindenhonnan tudni megfelelően leszedni, szóval mindent frissen, amíg még nincs beleszáradva, azonnal, amint kiürül, érdemes eltakarítani, így sokkal könnyebb lesz a dolgod, és sokkal biztosabb, hogy a megfelelő eredményt tudod elérni. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, mert jönnek még sörfőzős tartalmak, még mindig egy csomó ötletem van felírva a kis füzetkémbe, azokon majd idővel megyünk végig és készülnek a videók, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!